Gábor vett fel a szár. Most már tudjuk. Hát igen, értem én a koncepciót, hogy egy klasszikus sárkányrepülő volt elrejtve ez alatt a műanyag héj alatt, illetve papírhéj alatt. Csak hát ugye bizonyos pontokon hibázott a kivitelezésből a precizitás, tehát nézzük meg, hogy a sárkányrepülő közepe mentén összecsuklott, és ez okozta azt, hogy érdemben nem tudott felhajtóerőt termelni, és az is látszik, hogy egyébként nem lett volna hülyeség, tehát hogyha nem ketté törik, hanem helyette egy kicsit inkább úgy marad, akkor elképzelhető, hogy itt még néhány méter siklás lett volna. Szóval ez aerodinamikailag nem volt egy olyan reménytelen projekt, mint amilyennek én tippeltem. A zsűri pontszámai hát a szokásos jó indulatot tükrözik. Látom, hogy repülésügyben is azért egy 2-5-ös is ráadásul kiárt. Jó, nagyon bajszívűek vagytok ma. Mindenesetre értékeljük azt, hogy azt hiszem most sem esett kár az ember életben, de azért erről megpróbálok még személyesen is meggyőződni. Igen, nagyszerű. És egy darab levált kerék, ami szerencsére szintén papírmaséből van. Ó, és kérem megfigyelni, ott látható, hogy a futón azon van 2 darab ballonos vízballonból készített bója, ami fenntartja az egészet, hogy ne merüljön el. Ezek a fantasztikus kis mesterfogások, ezek nagyon rokonszembesek. A szárny az még úszkál, most persze egész kaszkiásan áll, most, hogy nem lóg rajta egy ember, így persze nem kúszt. És Gábor, mondd csak, most úgy érzed, hogy az én megmondtam érdemérem ezüstfokozatát szeretnél, vagy még egy megmondtam érdemérem, hogy 2 legyen, és így lassan, mint Leonid Brezsnyev úgy néz ki. Ez az utóbbi, szerintem ez nem volt egy nagyobb látnoki képességről tanúbizonyságot tevő megmondás, mert erről is nagyon nyilvánvaló volt, hogy ez nem működhet. Minden nagyra becsülésem a készítőké, de ez sajnos nem lehetett jó. De szép volt? Nagyon szép volt, főleg messziről, minél messzebbről, és ez, ami most érkezik, ez valahol félúton van a szponzornak történő örömszerzés és a repülőgép készítés között. Nem, persze nem. De mint hogyha hatalmas Red Bull logókat látnék rajta mindenhol, vagy ez csak azért van,